Élőben kapcsoljuk a Jobbik évértékelő rendezvényét, ahol Vona Gábor pártelnök tart beszédet. Viszontlátásra! Mert úgy korlátozzák a szabadságjogainkat, és a többi, nem folytatom ezt a már jól ismert sort. Jellemző módon azonban ezen önmaguk karikatúrájává vált gittegyletek mindezeket csak addig tartják fontosnak, amíg részei vélt vagy valós sérelmeknek. Ellenben egy erős vezetőnek a szubjektív véleményem szerint sokkal komolyabb, sokkal fontosabb kontextusban kell gondolkodnia, és megtalálnia a helyes utat, majd természetesen azt szerint cselekednie. Például, hogy itt kelet és nyugat határán, a modern korunk diktálta globalizmusban, a mindent átszövő és kizárólag csak a pénznek engedelmeskedő ateista, kozmopolita békjóban milyen válaszaink vannak? Hogy tudunk-e például ciklusokon átívelő stratégiát készíteni, amely nem a pártpolitika mocsarába degradálódott szónoklatokban merül ki, hanem valós és egymásra épülő következetes politikai tettekben. Most, amikor a népirtások, a háborús szörnyűségek, a nők, gyermekek, betegek, idős emberek napi szintű gyilkolása folyik, és mindez már nem csak egy távoli földrészen zajló híradások a mi otthonainkban, hanem véres valóság itt a szomszédunkban. Most vajon merre vezet a mi utunk? Hogyan kerülhetjük el ezeket a szörnyűségeket? Hogyan védjük meg gyermekeinket, szüleinket és javainkat? Van-e ma Magyarországon olyan felelős vezető, aki most ezen igazi és legfontosabb kérdésekkel foglalkozik, és természetesen ezen kérdésekre megfelelő választ is tud adni? Én úgy gondolom, hogy van ilyen. Hölgyeim és uraim, kedves barátaim, Vona Gábor, a Jobbik elnöke. Sok szeretettel köszöntök mindenkit az 5. alkalommal sorra kerülő évadnyitó, évértékelő rendezvényünkön. Köszöntöm a kedves vendégeinket, nagyon sok szeretettel köszöntöm a diplomáciai testületek nem kis számban megjelent képviselőit. Köszöntöm a jelenlévő celebritásokat, szimpatizánsainkat, a Kárpát-medence minden szegletéből érkezett taktársaimat, és engedjék meg, hogy külön köszöntsem az alfahír.hu-n, valamint az Echo TV-n bennünket élőben nyomon követőket. Magyarország bajban van. Hányszor halljuk ezt a mondatot az utcán, a mindennapokban, a munkahelyen, sokszor magunktól is. Olyan sokszor halljuk már, hogy gyakran szinte már nem is jelent semmit. Egy üres közhely. És én mégis a mai beszédemet azzal kezdem, hogy Magyarország bajban van, méghozzá nagy bajban. És itt és most nem az ellenzéki politikusnak a kötelező kritikája szól belőlem, hanem a magyar embernek, a férjnek, az édesapának, a magyar állampolgárnak az aggodalma. A mai évértékelő évadnyitó előadásomat ezért annak szentelem, hogy ezt a fent említett bajt körüljárjam, diagnosztizáljam, megértsem, mert hogy mondani szokták, a baj csak addig baj, amíg nem tudjuk megérteni, amíg nem találjuk meg a gyökerét, és hogyha ez megvan, akkor már nem is bajról beszélünk, hanem csak megoldandó problémáról, feladatról. Mi a baj? Tegyük fel hát egyértelműen a kérdést. A válaszom röviden: egy drámai nemzetközi változás kellős közepén, amikor nagyon fontos lenne a jó erőllét, akkor Magyarország politikailag és társadalmilag is elfáradt. Mindannyian ismerjük Fukuyama professzor híres dolgozatát a történelem végéről, ami ugye lényegében arról szól, hogy a hidegháború végeztével elérkezett a liberális demokrácia világuralma, és ezzel az emberiség korábbi eszmei küzdelem megszűnt, ergo véget ért a történelem. Most, ha megnézzük a híradásokat, ha megértjük, hogy mi zajlik a Közel-Keleten, mi zajlik Ukrajnában, akkor arra jövünk rá, hogy valójában nem a történelem ért véget, hanem Fukuyama tanítása. Sőt, nyugodtan kijelenthetjük, hogy a történelem újraindult.
És hogyha a történelem újra indul, akkor az minden bizonnyal nem egy bársonyos folyamat lesz, és ahogy azt láthatjuk, sajnos nem is az. Tisztelt barátaim, tisztelt jelenlévők, Magyarország, a mi hazánk, a Kárpát-medence, és ezt a területet mi legalább 1000 éve éljük. A Kárpát-medence a számunkra egy földi paradicsom. Számtalan filozófus foglalkozott már a tájnak és az embernek a kapcsolatáról, arról az összefüggésről, ahogy a kettő hat egymásra. Hogyan hat az ember arra a tájra, amelyben él, és hogyan alakítja a környezet azoknak az embereknek az alkatát, karakterét, akik lakják. És ha figyelembe vesszük és megnézzük a Kárpát-medence domborzatát, a bennünket körül örelő hegyvonalatokat, akkor talán megértjük azonnal, hogy miért is vagyunk mi magyarok ennyire bezárkózóak, ennyire befelé fordulóak. Nem véletlen egyébként talán az sem, és ebből következik, hogy Magyarország és a magyar társadalom, a magyar állam akkor sem folytatott hódító háborúkat a történelem során, amikor egyébként megtehette volna. A szabadság szeretete, ez érdekel bennünket. Nem a hódító háborúk, nem mások kizsákmányolása fontos számunkra, hanem egy dolog fontos számunkra, itt a Kárpát-medencében szabadon élni. A szabadság szeretetét még a sztyeppék végtelensége nevelte belénk, a szabadság szeretetén túl pedig a befelé zárkózásunkat a Kárpát-medence. Ugye mennyire jellemző ránk, milyen sokszor akár egyénileg, akár közösségileg is elhangzik az a szánkból, hogy hagyjon már bennünket mindenki békén. Hagyjon már bennünket mindenki nyugodtan. Ne avatkozzanak már bele a mi dolgainkba. Miért mondom ezt? Hogy jön ez ide? Azért mondom, mert sajnos úgy tűnik, hogy ezen alkati sajátosságunk, karakterünk és a világ jelenlegi folyása és jövője, most ezen két dolog között ellentét feszül. A világ ugyanis nem fog bennünket békén hagyni. A helyzet az, hogy a mindenre kiterjedő globalizáció és a történelem újraindulásának kettős szorításában egyszerűen nem tehetjük meg, hogy nem veszünk tudomást mindarról, ami a Kárpátokon túl zajlik. Az egypólusú világ és a többpólusú világ kérdése végletesen kiéleződött. És ha tetszik, ha nem, ha belátjuk, ha nem, mi ennek a világméretű összeütközésnek a meccéspontjában vagyunk. Nem először már egyébként a történelem során, sajnos van tapasztalatunk arról, hogy ez mit jelent. És miközben a világ ennek a súlyos válságnak a küszöbére érkezett, és ezzel egy drámai változás küszöbére is, amikor a legnagyobb összeszedettségre, egységre, erőre lenne szükség, most ezekben a pillanatokban én úgy látom, és sajnos, hogy így látom, de hazánk és nemzetünk teljesen elfáradt, megtört, és jelen állapotában nem tűnik alkalmasnak arra, hogy a ránk váló kihívásokra megfelelő módon reagáljon. Ez tehát a baj, ezt a bajt kellene megoldandó feladattá programmal alakítanunk. A bajt, ami kínos bennünket, azt megfogalmaztuk. De célszerű lenne megfogalmazni azt is, hogy mit akarunk egyáltalán. Tehát hova akar eljutni a magyar nemzet? A kérdés megválaszolni rettenetesen nehéz, hiszen ahány ember annyi vélemény, és a boldogságnál relatívabb dolog kevesebb van a világon. Nem beszélve arról, hogy nekünk most nem egy embernek a boldogságára kéne választ találnunk, hanem egy kollektívum, egy közösség, a nemzet boldogságát kéne megválaszolnunk. Az is igaz persze, hogy pártelnökként az embernek könnyebb a dolga, hiszen számtalan vélemény, elképzelés, gondolat jut el hozzá, és egy jó vezetőnek talán fontos erénye az, és fontos tudás, amelyet alkalmaznia kell, hogy ebből a sokféleségből, ebből az egyéni sokféleségből képes legyen kiszűrni a közös akaratot, a közös célt. Mi tehát a magyarság célja 2015-ben? Fontos elmondanom azt is, hogy én a magyarság alatt nem tömeget értek. Nem tömeget, hanem közösséget. A kettő pedig nem ugyanaz. A tömeg az oktalan, nagyon gyakran alantas, és minden esetben manipulálható. A közösség viszont autonóm, tartása van, értékrendje van, amihez ragaszkodik. És nekem a nemzet nem tömeg, hanem közösség. És ha a magyarságot nem mint tömeget, hanem mint közösséget kérdezzük meg arról, hogy mi a célja, mit szeretne elérni, akkor megkapjuk egyébként a teljesen természetes és várható választ. A magyar emberek azt szeretnék, ha a politika végre békén hagyná őket, nem menne az idegeikre az állandó csatározásaival, átlátszó hazudozásaival, korumpáltságával és sikertelenségével. Az emberek nem vágynak másra, mint békére.
A Fidesz és az MSZP viszont ennek az ellenkezőjét jelenti, a Fidesz és az MSZP háborút jelent. Évek óta egy hideg polgárháborúba kényszerítették a magyar társadalmat. Olyannak tűnnek nekem néha, mint a híres állatmesének a szereplői, a róka meg a holló. Ugye a húsevő róka és a rovarevő holló, akik képesek összeveszni azon a sajton is, amit egyébként egyikük sem szeret. Ha a magyarság baja az, hogy társadalmilag és politikailag is elfáradt, akkor a célja mi más lenne, mint hogy végre újra erőre kapjon. És ahhoz, hogy újra erőre kapjon, ez pedig kívül is és belül is békére és nyugalomra van szüksége. Most megjelöltük a bajt, megjelöltük a célt. A feladat az, hogy a kettő között találjunk valamiféle utat, amely a kettőt összeköti. Tisztelt jelenlévők, először is a nemzetközi folyamatokat kell röviden értékelnem, hogy aztán rátéressünk a hazai eseményekre. Korábban mondtam már, hogy a történelem véleményem szerint nem véget ért, hanem újraindult. A két legdurvább konfliktus ma a világban, a Közel-Keleten, Irakban, Szíriában és Ukrajnában zajlik. Természetesen nagyon nehéz a körtét az almával összehasonlítani, és ezen két háború között nagyon sok különbség van. De van, ami viszont összeköti őket, és ami összeköti őket, az pedig pontosan a legfontosabb szempont. Mindkét konfliktus döntő tétje ugyanis az Egyesült Államok egypólusú világuralma. És úgy tűnik, hogy az Egyesült Államok nem képes az önkorrekcióra. Nem képes belátni, hogy nem akar mindenki úgy élni, ahogy ő szeretné. Nem kér mindenki abból az értékrendből, amit ő rá akar kényszeríteni. És ez nem azt jelenti, hogy ettől még az a közösség Amerika ellenes, egyszerűen másképp akar élni. De az Egyesült Államok nem képes arra, hogy belássa, az 1989 utáni 2 évtized nem tolható ki tovább. Másokat is az asztalhoz kell engednie. És ne feledjük, hogy bár mindkét konfliktusnak az egyik fő generálója maga az Egyesült Államok, a fegyveres harcok nem ott zajlanak. A fegyveres harcok Európában zajlanak, és a Közel-Keleten zajlanak. Amíg az amerikai gazdaság fejlődik, addig Európában és a Közel-Keleten nemzetek fordulnak szembe egymással, válnak halálos ellenséggé, és okoznak egymásnak sebeket. A mi számunkra a kettő közül nyilvánvalóan az ukrán konfliktus, ami vészjóslóbb. Hiszen ez nem valahol távol zajlik most már a mi földünktől, hanem itt zajlik a szomszédban. Másrészt pedig Ukrajnában negyedmillió magyar sorsa vált kétségessé. Fontos először azt is meghatározni, hogy mi zajlik egyáltalán Ukrajnában. Ugyanis nem polgárháború zajlik, de még nem is ukrán-orosz konfliktus. Ami Ukrajnában zajlik, az egy amerikai-orosz háború, amelynek csak a színterét adja Ukrajna. Ha pedig így van, és így van, akkor ki kell jelenteni, hogy sem Európának, sem Magyarországnak nem kell ebben a háborúban szerepet vállalnia. Európának és Magyarországnak arra volna szüksége, hogy saját Egyesült Államok politikát és saját Oroszország politikát alakítson ki. A külügyminisztereinknek nem az a dolga, hogy felolvassák azt, amit nekik Washington tolba mond. Ezért nekünk, jobbikosoknak, a kormánnyal ellentétben nem Ukrajna területi épsége az elsődleges célunk, hanem az ott élő magyar emberek biztonsága és hazánknak a semlegessége. Felháborítónak tartjuk azt, hogy Kijev most azokat a magyar embereket sorozza be, azoktól várja el, hogy hősi halált halljanak az ukrán államért, akiket ugyanez az állam folyamatosan megalázott, fenyegetett és korlátozott a jogaikban. És erre itthon mi történik? A szocialisták nem csinálnak semmit. Őket ez nem érdekli. A Fidesz meg kijelenti, hogy jó, rendben van, be lehet sorozni magyarokat is, csak azt kérjük, hogy ne sokat. Ez elképesztő. Nem tudom, értik-e az urak, a tisztelt urak, hogy pontosan mi zajlik ott? Magyar embereket mészárszékre visznek. Meghalni egy olyan államért, ami korábban üldözte őket. A Jobbik álláspontja, ezért még egyszer mondom, egyértelmű. A kárpátaljai magyarságot ne kényszerítsék ebben a háborúban való részvételre, és Magyarország pedig maradjon semleges. Azonban azt is látnunk kell, hogy ez nem lesz egyszerű. Ebben a konfliktusban mind az Egyesült Államok, mind Oroszország olyan messzire ment már, ahonnan nagyon nehéz visszafordulni, sőt, szinte lehetetlennek tűnik.
A biztonságpolitikai jellemzések közül egyre több jósolja azt, hogy ez a háború ki fog szélesedni. Nem csupán eddigi leplezett formájában, hanem akár nyílt NATO és Oroszország konfliktusként. Hogy ez mennyire jogos, mennyire valós ez az előérzet, mennyi benne talán a sajtó által keltett hisztéria, én ezt most nem kívánom elemezni. De egy biztos, a dolgok a fejünk felett zajlanak, nem rajtunk áll vagy bukik, hogy mi lesz, mi csupán egy dolgot tehetünk, mi magyarok és Magyarország, hogy egyértelművé tesszük mindenki számára, ez nem a mi háborunk, Magyarország ebből a háborúból nem kér, és akár a NATO tagsága ellenére is ebből a háborúból kívül fog maradni. Ennyit tehetünk most. Tisztelt jelenlévők, azt már többször elmondtam, hogy a magyarság baja az, hogy elfáradt a rendszer, amelyben él, emellett folyamatos megszorításokat kell elszenvednie, belső vitákra kényszerül, és hát ebben elfáradt nem csak a rendszer, hanem a benne élő társadalom is. Röviden úgy is megfogalmazhatnánk, hogy közjogi és szociális válságban vagyunk, úgyhogy azt javaslom, térjünk rá Magyarországra, nézzük meg, hogy mi zajlik most itt a mi hazánkban. A tavalyi év őszének legfontosabb belpolitikai változása a Fidesz megrodjanása volt. Új helyzet állt elő azzal, hogy a kétharmados tévedhetetlenség és legyőzhetetlenség mitosza megdőlt. A széljárás nem módosult, hanem teljesen megváltozott. Gondolom mindannyiunknak, jobbikosoknak ott van a szemünk előtt a kép, amikor a megismételt ózdi választáson Janicsak Dávid elsöprő győzelmet aratott, és az emberek a vállukon vitték el a polgármesteri hivatalhoz. Orbán Viktor 2014 őszi és Gyurcsány Ferenc 2006 őszi helyzetével kapcsolatban nagyon sok érdekes párhuzam fedezhető fel. Ha visszaemlékezünk 2006 tavaszára, a szocialisták a második ciklusukat kezdték meg. Akkor úgy tűnt, hogy verhetetlenek. Gyurcsány Ferenc sikerre halmozott. Aztán ősszel történt, ami történt, és egy csapásra minden megváltozott. A szocialisták korábbi sikerkovácsa, a baloldal kudarc felelőse és szégyene lett. Akik korábban a tenyeréből lettek, azok mind belemartak a karjába. És nem kísértetiesen hasonló dolog zajlik most a Fideszben? Nem az van, hogy a korábban tévedhetetlen és sikeres hadvezér most hirtelen egy korrupt brigád kellős közepén álló brigádfőnökké zsugorodott. A különbség csupán az, hogy Gyurcsány kapkodni kezdett, és egyre jobban belegabajodott a saját hálójába, Orbán taktikusabb, ő kivár. De a trend ettől még ugyanaz. A közvélemény többsége egyébként azt gondolja, hogy ez a trendforduló, vagy ez a trendváltozás, ez az utcai demonstrációknak köszönhető. Az én véleményem egészen más. Én azt gondolom, hogy a tüntetések inkább következményei a Fidesz válságának, vagyis az összefüggés fordított. Nem a tüntetések miatt került lejtőre a Fidesz, hanem a kormánypárt megroppanása tette lehetővé, hogy ezek a tüntetések felerősödjenek. Egyúttal azt is látni kell, hogy ezek a demonstrációk mára teljesen kiüresedtek, ellaposodtak, képtelenek voltak reális víziót és hiteles vezetőket felmutatni. Szervezői a téli hidegben előmerészkedtek kedvenc romkocsmáik komfortzónájából, és olyan lelkesen szónokoltak, mintha valami amerikai tehetségkutató versenyen szeretnék megmutatni a bennük rejlő X-faktort. És lényegében erről is volt szó. Ma már egyértelmű, hogy ezen önjelölt aktivistáknak a független civil szerephez annyi közük volt, mint az afrikai Boko Haramnak az éjféli miséhez. A kormánypárt tehát megroppant, de mi a teendő? És most fölmerül egy nagyon fontos kérdés, amiről itt Ádám is beszélt a felvezetésében. Valóban igazuk van a tüntetőknek és a balliberális oldal parlamenti pártjainak, amikor azt mondják, hogy valójában csak Orbán Viktortól kéne megszabadulni, és akkor egy csapásra itt az ország problémái megoldódnának. Most az én válaszom egyértelmű, ez óriási tévedés. Az országnak nem csak a Fidesz rendszer a problémája, hanem az egész elmúlt 25 év fideszestől, MSZP-stől, hideg polgárháborústól. Nem csak a Fideszt kell leváltani, hanem az egész elmúlt 25 évet kell leváltani, ugyanis nem a Fidesz bukott meg csupán, hanem az egész rendszer. A mostani kétharmados kormány 2010-ben nem megszüntetett egy korábban egész jól működő rendszert, hanem megkoronázott egy hazug és eleve rosszul működő rendszert. Orbán Viktor ezért nem Gyurcsány rendszerének megszüntetője, hanem a Gyurcsány rendszer megkoronázója. Logikus következménye. Ő nem egy rendszer első, nem egy új rendszer első, hanem lényegében egy megbukott rendszer utolsó miniszterelnöke.
Mondjuk ki ezért vállalva, hát szoktunk már ilyet vállalni, mondjuk ki ezért a ránk zúduló támadás cunamit vállalva, hogy az a fajta liberális demokrácia, amely 1989-ben a hatalmába kerítette Magyarországot, ez egy nem működő rendszer. Viccesen úgy is mondhatnám, hogy én mérsékelt demokrata vagyok, mert csak mérsékelte hiszek a liberális demokráciának a sikerességében Magyarországon. Az ugyanis olyan rossz importáru, aminek csak folyamatos kínálata van, de kereslete és pláne hatékonysága az meg nincsen. És ezt nem én mondom, ez az elmúlt 25 év bizonyítja. Ráadásul ókori tapasztalat már, hogy az ilyen gyenge alapokon nyugvó hazug rendszereket előbb-utóbb törvényszerűen tetőzi be egy türannosz, valamiféle zsarnoki erő megjelenése, és ha belegondolunk, az elmúlt években Magyarországon több ilyen kormányfő is feltűnt. Mondhatom is, hogy több türannosz nem fér meg egy csárdában. Ráadásul a liberális demokrácia alkalmatlanságára adott válaszaik még rosszabbak voltak, mint a probléma, amit meg akartak oldani. Nem Gyurcsány Ferenc szélsőséges liberalizmusára van szükség, de nem is Orbán Viktor illiberalizmusára. Mert mit csinálnak ezek? A Gyurcsány Ferenc csúcsra járatja a liberális demokráciát. Ha még van valami kis értékű, azt is ki akarja venni belőle. Orbán Viktor illiberalizmusa pedig nem tesz mást, mint látszólag tagadja, de egyébként azon kívül, hogy bármilyen alternatívát felmutatna, haszonélvezője a liberális demokrácia gyengeségének. De az is tény, tegyük hozzá, mielőtt bárkit félreértene, hogy nem megoldás a korábbi működésképtelen rendszer visszahozatala sem, amelyet a nemrégiben megalakult demokratikus kerekasztal résztvevői szorgalmaznak. Ugye egy újabb DK, mint hogyha egy nem lenne sok DK-ból. Bár ha jól tudom, az ő rövidítésük DEKA. Na most én megnéztem a beszámolót erről a rendezvényről, hát tényleg dekára mérik azt a sok értelmet, ami ott elhangzott. Amikor megnéztem a híradásokat és megnéztem a beszámolókat erről a rendezvényről, akkor komolyan mondom, úgy éreztem magam, mint hogyha az M3-on, ugye ezen az archív csatornán régészeti leletekről, antik leletekről néznék dokumentumfilmet. Egy ilyen visszakanyar, amit például ők javasolnak, az csak újraindítaná a mókuskereket. Megint ott lennénk, ahol eddig voltunk. Előbb-utóbb jönne egy új Gyurcsány, jönne egy új Orbán, és minden folytatódna tovább. Fogjuk már fel, hogyha rossz az irány, akkor nem az a feladat, hogy fokozzuk a tempót. Valami egészen másra, egészen újra van szükség. Mondjuk ki még egyszer, ma már nem először, de talán nem is utoljára, a baj az, amit a legelején is azonosítottunk, hogy ha tetszik, ha nem, ha beismerjük, ha nem, az elmúlt 25 év rendszere elfáradt és megbukott. A vége felé közeledik ez a rendszer, a Kádár rendszer utáni 3 évtized, ami az országot újra és újra közjogi és szociális válságba sodorta. A bukása már csak idő kérdése, de ez még önmagában nem jó hír, hiszen nem tudjuk még, hogy mi fogja követni. Tapogatózunk, sejtéseink vannak, de biztosan nem tudhatjuk, hogy mi vár ránk. Pedig egy közjogi és szociális válsággal kell szembenéznünk. És számtalan kérdés merül fel. Például a közjogi válság kapcsán olyan döntő kérdéseket kéne végre értelmesen feltenni és értelmesen megvitatni, hogy egykamarás vagy többkamarás országgyűlést akarunk-e. Akarunk-e csupán pártokra alapozni egy rendszert, vagy valamiféle szélesebb társadalmi kontrollt akarunk. Legyen-e általános választójog, vagy esetleg ez azoknál, mondjuk, akik csak az elemiskolát sem tudták elvégezni, ne legyen általános. Megtörjük ezt a tabut, amit ugye a demokrácia egyik alappillérének neveznek. Közvetlenül válasszuk-e az ország elnökét, a magyar államfőt, vagy sem? Ha közvetlenül válasszuk, szélesítsük-e ki a jogkörét? Hogyan viszonyuljunk a történelmi jogfolytonossághoz? Korlátozható-e a sajtószabadság, és ha igen, akkor miben korlátozható? Valóban minden érték egyenlő? Vagy esetleg van értékhierarchia? Sőt, ne adj Isten, van-e olyan, amit eddig értéknek hittünk, de valójában nem az? Megengedhető az, hogy csúcsminisztériumokban államtitkári és helyettes államtitkári szinten tűnjenek el meghatározó ágazatok? Elképzelhető-e Magyarországon az igazságszolgáltatásban az esküdtszék bevezetése? Ezek súlyos kérdések, és egy egészen új rendszer körvonalait rajzolják ki, annélkül is, hogy megválaszoltam volna bármelyiket. De egy dolog talán mégis érezhető volt ezekből a kérdésekből, ezeknek a felvetéséből, hogy valami olyan rendszerre van szüksége Magyarországnak, amelyet az emberek a sajátjuknak éreznek. Amelyekről úgy érzik, hogy ők irányíthatják, ők kontrollálhatják, és nem a fejük felett zajlik minden. És itt van a szociális válság. Hát ezzel kapcsolatban még több kérdés sorjázik. Követeljünk az unión belül élelmiszer önrendelkezést.
Követeljük-e a csatlakozási szerződés újratárgyalását? Meddig tartható, hogy brüsszeli árakon vásárolunk, de tiranai fizetést kapunk? Akarunk-e egyáltalán eurót valaha is? Hatékony-e és igazságos-e Magyarországon az egykulcsos adó? Megkövetelhető-e végre Magyarországon a családoktól, hogy mindenki csak annyi gyermeket vállaljon, amennyit tisztességesen fel tud nevelni? Bevezessük-e a segélyek szociális kártyán való folyósítását és az ehhez kapcsolódó szociális bolthálózatot? A többségi társadalomnak kell igazodni a kisebbségi kultúra másságához, vagy fordítva, a kisebbségnek kell elfogadni és betartani a többségi normákat. Elrendelhető-e például kijárási tilalom a visszaeső bűnözők esetében? Hogyan szeretnénk hazacsábítani a külföldre menekült százezreket? És hol járnak a fontosabbnál fontosabb kérdések, amik mind szőnyeg alá vannak söpörve? A célom csak az volt ezeknek a kérdéseknek itt a hirtelen felsorolásával, hogy bebizonyítsam, Magyarországon számtalan értelmes, józan és fontos kérdést lehetne felvetni, de mindaddig, amíg a Fidesz és az MSZP hideg polgárháborúja zajlik, ezek a kérdések nemhogy megoldva nem lesznek, ezek föl sem lesznek vetve. Tisztelt jelenlévők! Éppen a dolgok előmozdítása véget, hogy az álló tóba valaki végre követ dobjon, és meginduljon valami. Úgy döntöttünk, hogy februártól a Jobbik országos aláírásba kezd 4 kérdést illetően. Az első arról szól, hogy a 40 éves munkaviszony utáni nyugdíjba vonulás lehetőségét a férfiakra is terjesszük ki. A másik, hogy egy bizonyos sávszélességig ingyenessé tegyük az internetet minden magyar háztartásban. A harmadik, a bevándorlás rémisztő tendenciája elleni lépéseket tenné kilátásba. A negyedik pedig Magyarországnak semlegességet követelne egy esetlegesen kialakuló NATO-Oroszország konfliktusban. Én tisztában vagyok azzal, hogy ez a 4 kérdés csupán a jéghegy csúcsa. Tudom azt, hogy ez nem fedi le a valódi probléma, mert ennél jóval több problémája van Magyarországnak, de abban is biztos vagyok, hogy ha ezek kellő társadalmi támogatást kapnak, akkor igenis fontos pontokon tudjuk Magyarország elakadó szekerét előrelökni a szebb jövő felé. Emlékezzünk csak vissza 2011-re. Akkor a Jobbik 400 000 aláírás gyűjtött össze a devizahitelezés kapcsán, az ügyben, hogy forintosítsuk felvételkori árfolyamon a devizahiteleket. És akkor az nagyon fontos volt, és nagyon kellett ahhoz, hogy a kormányt legalább valamilyen lépések megtételére rákényszerítsük. Ezért én arra kérek mindenkit, hogy segítsen bennünket ebben az ügyben, segítsen bennünket ebben a misszióban, akár a gyűjtésben, akár pedig abban természetesen, hogy alá fogja írni. De hogyan lehet egy új rendszer felépítéséhez hozzáfogni? Hiszen ugye azt mondtam itt néhány perccel ezelőtt, hogy azért valami újra volna szükség a régihez képest. Nem túl nagy falat ez? Van még ennyi erő ebben az országban, hogy megint valami újnak neki gyürkőzön, ennyi csalódás után? Hát hiszen éppen én beszéltem itt néhány perccel ezelőtt arról, hogy a magyar társadalomnak már semmi másra nincs szüksége, csak arra, hogy végre mindenki békén hagyja. Amikor egy szebb jövőről alakítunk ki víziót, akkor ezzel igenis számolni kell. Ez igenis egy ellenmondás. Látunk el azt, hogy nem csak a rendszer fáradt el, hanem a társadalom is, a magyar emberek nagyon nehezen mobilizálhatóak, akár jó célokért is. Ezért az országot nem felforgatni kell, hanem higgadtan és nyugodtan föl kell emelni. Elég volt a folyamatos hidegpolgárháborúból, a jakobinus leszámolásokból, az értelmetlen marakodásokból, amely az elmúlt 25 évben folyt. A Fideszt és az MSZP-t nem az ország problémái, csupán egymás legyűrése, legyőzése és megsemmisítése érdekli. Csak azért nem tudom azt mondani rájuk, hogy haragtartóak lennének, mert azonnal bosszút állnak. Egymáson is, meg a többieken is. Ezért, és amit most mondok, kérem, hogy a jelenlévők és a tévénézőkön keresztül minél több emberhez jusson el, ha Jobbik kormányra kerül, soha többé ebben az országban senkinek nem kell félnie azért, mert egy másik pártra szavazott. Véget vetünk annak, hogy tönkretesznek családokat, derékba törnek pályafutásokat, kirúgnak embereket csak azért, mert valaki egy másik pártnak a szimpatizánsa. És csak ezért. Nyugalomra. Nyugalomra, békére és megértésre van szükség. Magyarország problémáit nem láncfűrésszel kell kettévágni, hanem sebészi pontossággal gyökérkezelni.
Nem a szocialisták sértett és álszent hisztériájára van most szükség, akiknek soha semmi nem jó. Nekik csak az lenne a jó, hogy folyamatosan ők üljenek a bársonyszékekben, és legyen afrikai útlevél a zsebükben. De a Fidesznek a ridegségére, a megosztásra épülő kormányzására és a szemünkbe röhögő dózer politikájára sincs szükség. Emberségre és igazságosságra. Erre a talán elhasznált, de nagyon szükséges szavakra és tettekre. A Jobbiknak a higgadt, empatikus, de határozott erő pozícióját kell elfoglalnia, amennyiben ennek a népnek a javára akarja mozgósítani az erejét. A problémák radikálisak, nem változtak. Ezért a programunk is radikális, nem változott. De mivel a társadalomnak békeszomja van, ezért a működésünkben a nemzetet mérgező békétlenség megszüntetésére kell törekednünk. Vagyis a Jobbik létét a következő időszakban én úgy foglalnám össze, hogy határozott, kemény program, higgadt, nyugodt erő. Az ország megújulásához szükséges béketeremtéshez csak így juthatunk el. Azt is tudni kell persze, hogy a békéhez vezető út az nem egyenes, nem sima és nem is egyszerű, ellenben kacskaringós, rögös és nagyon nehéz. De el kell indulni, mert nincs más lehetőség. Azt is fontos elmondani, hogy amikor én társadalmi megbékélésről, békéről beszélek, akkor nem szabad illúziókat kergetni. Nehogy valaki azt higgye, hogy én most itt azt várnám, nagy hirtelen, hogy összejövünk egy tábortűz körül, 15 millió magyar, összeölelkezünk meghatva, és mozgalmi dalokat énekelünk. Én éppen ott Szanyi Tibor mellett állok közvetlenül. Ezért mindennek van határa. Tisztában vagyok azzal, hogy ez illúzió. Azokat pedig nem kergetek. De a viccet félretéve, azt igenis érzem, hiszem és vallom, hogy a világ sötét felhői, miközben gyülekeznek, ez sürgető kötelességet és sürgető felelősséget ró ránk, hogy minden erőnkkel törekednünk kell a megegyezésre a magyar társadalom egymással szembefordított és szembefordult rétegei között, mert csak így leszünk képesek a túlélésre. Még egyszer mondom, a túlélésre. Tisztelt jelenlévők! Az ország megújulásának első lépése tehát a békére való törekvés. A megbékéléshez vezető út első lépése viszont csak az őszinte és egyenes beszéd lehet. A politikai sandaságnak véget kell vetni. Nem lehet úgy egy országot és egy társadalmat működtetni, hogy a közélet vezető szereplőinek egyetlen egy szava sem igaz. Hogy mindaz, amit mondanak, az vagy figyelemelterelő hadművelet, ugye egészen másról kezdünk el beszélni, mint ami fontos lenne, vagy süketelés, fogalmunk sincs, hogy mit kéne csinálni, de úgy teszünk, mintha tudnánk, vagy nettó hazugság. Szükség van persze a politikában diplomáciai érzékre, szükség van a finomságok, a hangsúlyok helyes megtalálására, az árnyaló stílusra, de itt nem erről van szó. Itt arról van szó, hogy Magyarországon 25 éve a politikai kommunikáció az nem más, mint hazugság. És az egészben a legszörnyűbb az, hogy nem véletlenül hazudnak a mi politikusaink, hanem tudatosan. De miért is? Miért hazudik tudatosan a magyar politika? Talán nem érné meg végre őszintének lenni? Talán nem éhezik az emberek végre az érthető, világos és igaz beszédet? Nos, az elmúlt 25 év azért épült tudatos hazugságokra, és ezzel elérkeztünk a mai magyar közélet bajainak egyik legfontosabb forrásához, mert a jelenlegi politikai megosztottság, amelyet a Fidesz, mint jobboldal, és az MSZP, mint baloldal képvisel, ez egy hamis törésvonal. És ahol a politikai törésvonal nem fedi a társadalomban meglévő valódi törésvonalakat, a valódi problémákat, a valódi kérdéseket, ott az ország egyszerűen tönkre megy. Ott a társadalom összezavarodik, frusztrált lesz, hiszen egy idő után senki nem fogja tudni, hogy mi zajlik, hogy ki kicsoda, hogy ki a barát, ki az ellenfél, kivel értek egyet, kivel nem, kivel tartozom össze és kivel nem. Összezavarodnak az emberek, és a hamis törésvonalak mentén vívott, hamis politikai küzdelmekbe előbb-utóbb belefárad a társadalom. Nem ez történt nálunk? A társadalmi megbékéléshez vezető útnak az egyenes beszéd után ezért a második lépése ezen hamis törésvonalak érvénytelenítése és a valódi törésvonalak felmutatása kell, hogy legyen. Igazi békét még nem teremtettek vita és konfliktusok nélkül. Amikor a békét sürgetem, én sem egy semmittevésben eltespett tömeget látok magam előtt, hanem egy felelős, cselekvő és érdemi vitára képes közösséget. Egy valódi nemzetet, amely képes gyűlölet nélkül megvitatni a saját ügyeit, a saját dolgait, amely nem csak szavakban nemzet, hanem a valóságban is az.
A mi célunk tehát nem egy hamis béke, amely a társadalmat feszítő problémákra ráterít egy nagy szőnyeget, aztán bárgyú fogkrémreklám vigyorral úgy tesz, mintha minden rendben volna. A mi célunk az őszinte szembenézés a problémákkal, valamint a politika és a társadalom elszakadásának megszüntetése. Mert ahol a törésvonalak hamisak, ott nem csupán az történik, hogy az emberek összezavarodnak, hanem az is megtörténik, hogy a politika és az emberek elszakadnak egymástól. Két külön dimenzióban, két külön világban kezd működni az emberek világa és a politika világa. És megint azt tudom csak mondani, nem ez történt nálunk. Mára a politikusok nem képviselnek semmit és senkit. Pusztán magukat és egy pártnak hívott érdekkört. Elszakadnak a valóságtól, elszakadnak az emberektől. Miközben az emberek hitele az elmúlt évtizedekben folyamatosan nőtt, pláne devizában, eközben a politika hitele teljesen elfogyott, pláne erkölcsileg. A jelenlegi pártok közötti viták nem képesek megjeleníteni a társadalom lényegi kérdéseit, konfliktusait, így pedig ne is számítsunk, ne is remélkedjünk abban, hogy ez bármikor megoldhatóvá válik. A megoldáshoz előbb helyes diagnózisra van szükség, meg kell tudni mondani, pontosan melyik is azok a kérdések, amelyeket fel kell tennünk, és meg kell válaszolnunk. Vagyis fel kell számolni, ahogy mondtam, a hamis törésvonalakat, és meg kell mutatni, hogy mik a valódi kérdések. Mit jelent ez? Hát annak a kollektív, társadalmi, össznemzeti felismerését, hogy ad egy. Az a párt, amelyre szavaztam, az minden bizonnyal nem engem képvisel. Ad kettő, az a másik ember, aki meg egy másik pártra szavazott, az nem az ellenségem. Ad három, ha az első kettő így van, akkor bennünket itt mindannyian nagyon csúnyán átvertek. Tisztelt jelenlévők, hogy ez a fejtegetés a hamis törésvonalakról nem valamiféle elméleti konstrukció, hanem valódi problémákra világítottam rá, álljon itt néhány bizonyíték. A Fidesz látszólag Brüsszel ellenes, a szocialisták látszólag Brüsszel barát politikát folytatnak. Ez lenne Magyarország valódi törésvonala? Nem az a kérdés, hogy mit érzünk a brüsszeli bürokrácia iránt, hanem az a kérdés, hogy lesz-e például újra magyar tulajdonú ipar, vagy mi örökre a nyugat olcsó munkaerőbázisa, összeszerelő csarnoka leszünk. Vagy az is kérdés, hogy a magyar föld az is kérdés, hogy a magyar föld a magyar emberek megélhetésének a forrása lesz, ahogy azt professzor úr elmondta, vagy spekulációs árucikk. Támogatjuk-e az Európai Egyesült Államokat és az amerikaiakkal kötött szabadkereskedelmi megállapodást, vagy nem támogatjuk? Ezek a valódi kérdések, és ekközben a Fidesz és az MSZP meg érzelmi hergeléssel, manipulálással már elnézést, de hülyíteni próbálja az embereket. Közben pedig egy platformon állnak. Miért mondom ezt? Emlékezzünk csak vissza. Az MSZP kormányon aláírta a Lisszaboni szerződést, amely ugye az Európai Egyesült Államok felé tett első komoly, igazi lépés volt. Mit tett a Fidesz ellenzékben? Ő is aláírta. És mit csinál most a Fidesz? Kormányon fogja aláírni az Egyesült Államokkal kötendő szabadkereskedelmi megállapodást, és mit fog tenni az MSZP ellenzékben? Ő is támogatni fogja. Nem fura? Ez az egybeesés. De itt van az ukrán konfliktus kérdése is. A Fidesz úgy tűnik, hogy orosz barát pozíciót foglal el, a szocialisták meg Washington barát pozíciót. Tegyük hozzá egyébként, hogy ők a pozíciójukat úgy váltogatják, mint hüllő a bőrét, tehát ez csak egy jelenlegi állapot. De a lényeg, a kérdés itt most nekünk nem az Magyarországon, hogy ki a szimpatikusabb. Köztudott, hogy az én véleményem is megvan. De a valódi kérdés az, hogyha kitör a háború, akkor abban részt veszünk, vagy akár a NATO tagság ellenére is semlegesek maradunk. Megint egy probléma, ahol a két párt a látszólagos vitája ellenére nem képvisel mást. Nem képvisel mást, mert Orbán Viktor és a Fidesz, a kormány támogatja Oroszország ellen a szankciókat, az MSZP is. És ha kitörne esetleg a háború, ne legyen így, akkor Magyarország Orbán Viktor vezetésével részt fog benne venni, és az MSZP támogatni fogja. De hadd mondjak még egy példát az államhoz való hozzáállást illetően. Az MSZP az egy gyenge éjjeli őrállamot akar, a Fidesz meg egy erőszakos mindentudó államot. Ez is egy hamis törésvonal. Láttuk, hogy hová vezet az a baloldali kormányok alatt, amikor egy gyenge, erőtlen állam jön létre, hogyan lopják szét az országot. Na most azt is látjuk, hogy az erőszakos állam se túlságosan jó, amely folyamatosan piszkálja az embereket. A rendszer a hivatalokon, a bürokrácián, a kórházakon, a médián, a pénztárgépeken, a dohányvásárláson, a vasárnapon, az utakon és meg annyi más dolgon keresztül belezavar az életünkbe. Ez elkeserítő.
Nem akarunk gyenge államot, de nem akarunk erőszakos államot sem. Erős államot akarunk, aki nem a polgárainak mutogatja a bicepszét, nem a polgáraival szemben erős, hanem a polgáraiért erős. Azt hiszem, hogy mostanra alaposan körüljártuk Magyarország helyzetét, összefoglalva tehát elmondható, hogy baj van, nagyon súlyos baj, mert egy nemzetközi válság ért el bennünket, ami már nem csak gazdasági, nem csak politikai, hanem egyre inkább katonai válság is. A közjogi és szociális válság megoldásához új, igazságos rendszerre és társadalmi megbékélésre van szükség. Eljött az idő, hogy rátérjünk azokra a szempontokra most, amelyek alapján a magyar közélet megoldásra váró dilemmái felvázolhatóak. Ugyanis van egy hamis törésvonal, amely röviden úgy foglalható össze, hogy vagy fideszes vagy MSZP-s vagy. Ha egyik sem vagy, akkor nem létezel. Ezt a törésvonalat kell megszüntetni, és a magyar politikát vissza kell ráncigálni a valóságba. Vagyis egy olyan új kódrendszerre van szükség, amely lehetővé teszi, hogy Magyarországon végre érdemi politikai vitáknak adjunk teret. Van javaslatom. Véleményem szerint 3 olyan kérdés létezik, amely helyre teheti a dolgokat, elválaszthatja a búzát az ocsútól. Az első kérdés hazánk nemzetközi beágyazottságát illeti. Függetlenségpárti vagy unionista. Ez a 2 végpont, amelyen belül persze tudjuk, hogy vannak különféle árnyalatok, és én is fontosnak tartom, hogy ne essünk végletekbe, ne legyünk dogmatikusak, hanem legyen realitásérzékünk és kellő rugalmasságunk. De ettől még a dilemma lényege adott. Vagy őrzöd Magyarország szuverenitását, vagy beáldozhatónak tartod. A második kérdés a külpolitika mellett a gazdaságpolitikát érinti. Emberközpontú vagy profitközpontú gazdaságot építesz. Vagyis a számodra a lényeg, hogy az emberek jobban éljenek, vagy az, hogy a makrogazdasági mutatók javuljanak. A döntéseidet a társadalmi jólét, a fenntartható jövő, vagy a gazdasági háttérerők nyomása, esetleg a saját oligarcháidnak a kíváncságai határozzák meg. A harmadik kérdés a társadalompolitikára vonatkozik. Érdemelvű vagy érdekelvű alapon építenéd-e fel a magyar társadalmat? Azok előrejutását támogatod-e, akik tehetségesek, szorgalmasak, tisztességesek, vagy azokét, akikről nem tudod, hogy ezzel rendelkeznek-e, ezen tulajdonságokkal, de egyben biztos lehetsz, hogy a te embereid, a te hűbéreseid. A Jobbik mindhárom kérdésben egyértelmű álláspontot foglal el, bár még egyszer mondom, nem akarunk dogmatikusak lenni, de az álláspontunk egyértelmű, a szükséges és a lehetséges arany középútjának keresése mellett elmondható, hogy a Jobbik függetlenségpárti külpolitikát, emberközpontú gazdaságpolitikát és érdemelvű társadalompolitikát kíván folytatni most és kormányra kerülve is. Meggyőződésem, hogy ez a 3 első hallásra talán elvonnak tűnő kérdés egy olyan 3-dimenziós politikai teret képes kirajzolni, amelyben a magyar közélet szereplői a valódi szerepüket illetően, a valódi szerepüknek megfelelően helyezhetőek el, és nem a hamis törésvonalak mentén, sőt, azt is hiszem, hogy ebben a 3-dimenziós térben a bennünket foglalkoztató kérdések is elhelyezhetőek és megválaszolhatóak. De hogy ne csak a levegőbe beszéljek, itt is nézzünk néhány példát. És kezdjük megint az unióhoz fűződő viszonnyal. Beszéltem már ugyan Lisszaboni szerződésről, annak idején, néhány évvel ezelőtt a Lisszaboni szerződést kritizálni, az politikai extrémizmusnak számított. Ma ez alapvetően megváltozott. Görögországban EU-ellenes kormány alakult, és az egész kontinensen döntögetik a csúcsokat a Brüsszel ellenes, Brüsszel kritikus erők. Az, hogy a szirizát szélsőbaloldali pártnak írják az újságok, senkit ne tévesszem meg. Az ő programjuk 95%-ban megegyezik a miénkkel. Ez már egy új Európának a hajnala lehet. És Magyarországon is megváltozott a helyzet, ezt is vegyük észre. Most már a kormány is kénytelen volt Brüsszel kritikus lépéseket és döntéseket hozni, bár nem is tehetett más, hiszen láthatta a magyar társadalom érzéseit, és tapasztalatta a Jobbik nyomását a Magyarországgyűlésben. Azt is tegyük hozzá, hogy Orbán Viktor soha nem beszélne a csatlakozási feltételek újratárgyalásáról, az élelmiszerönrendelkezésről, mert a Fidesz, mint ahogy szinte mindenben, itt is egy ilyen csiki-csuki játékot játszik. Miközben szerintünk, a Jobbik szerint meg, Európa mostani útja Magyarország számára semmi jót nem tartalmaz. És amikor feltesszük a kérdést, hogy unionisták vagy függetlenségpártiak vagyunk-e, hát azt gondolom nem nehéz megválaszolni. De
Éreznünk kell a változás szelét. Európa mára egy csődhalmazzá vált politikailag, erkölcsileg, kulturálisan és gazdaságilag. Vagy megújul, vagy a futottak még kategóriájában találja magát. A fent említett erők már ennek a változásnak a lehetőségét jelentik, és nekünk a teljes elzárkózás helyett az a feladatunk és felelősségünk, hogy az új Európa építéséhez hozzájáruljunk, hogy ebben a folyamatban konstruktív és nyitott párt legyünk. És itt jön be az emberközpontú vagy profitközpontúság kérdése, amely még jobban megvilágítja, hogy mit is képviselünk mi. A Jobbik ugyanis az emberközpontúság oldalán áll, vagyis azt vallja, hogy a gazdaság van az emberért, és nem fordítva, az ember van a gazdaságért. Brüsszel viszont ma profitvezérelt elveken nyugszik, ahol a nyugat például nyugodtan kizsákmányolhatja a keleti államokat, és cserébe üveggyöngyökként visszajuthathat némi forrást, ami majd a korrupt pártok elmarakodnak. De nem ez Európa jövője. És amikor mi az Unióval kapcsolatban kritikát mondunk, az nem Európa ellenesség, hanem Európa pártiság. De ez nem akadályoz meg bennünket abban, hogy kimondjuk, ha Brüsszel folytatja ezt a gyarmatosító álmokfutását, akkor Magyarországon népszavazást kell tartani arról, hogy kérünk-e belőle, vagy nem kérünk belőle. De ha Európát sikerül megújítani, és most egyre több helyen csillan föl a remény, egy szabad és emberközpontú Európáért mi is szívesen dolgozunk. Abban mi is helyet kérünk. A keleti után, ha van értelme, a nyugati nyitásra is nyitottak vagyunk. De egy dolgot tisztáznunk kell, rabok többé nem leszünk. Sem egyik, sem másik irányba. Vegyünk egy másik aktuális kérdést, a bevándorlás ügyét. A népszerűségi lejtőn lévő Fidesz most épp ezt a témát veszi át tőlünk, és itt hadd nyissak egy rövid zárójelet. Ha valaki azt hiszi, hogy engem bosszant, hogy a Fidesz most már szinte az egész programunkat ellopja, akkor az téved. Engem az bosszant, hogy ellopja, mondja, aztán nem valósítja meg. Mindig csak addig kell neki, amíg a közvéleménykutatásokban elér némi kis eredményt, de onnantól kezdve már nincs rá szüksége. Ezt hívják egyébként felelőtlen politizálásnak, mert nem a megoldás érdekli, hanem csak az ügynek a kommunikálása. Pedig aki mindig a jelennek illegeti magát, az elárulja a jövőt, és ezáltal elárulja a saját utódait is. De térjünk vissza a bevándorláshoz. Európa megtelt, ez egyértelmű. Magyarországon még nem tragikus a helyzet, de a probléma nagy, és a tendencia, amivel növekszik ez a probléma, az pedig rémisztő. Természetes, hogy egy függetlenségi párt, akár az Unióval szemben is védi a társadalom békéjét, nyugalmát. Én már többször kifejeztem, hogy minden nagy kultúrát, minden vallást tisztelek, becsülök őszintén. Aki ismer, egyébként tudja, hogy tényleg így van. De mindegyiket a saját földjén, a saját hazájában akarom csodálni, és nem az enyémben. Mi, magyarok, nem akarjuk mások országát elfoglalni, nem akarjuk mások országát kizsákmányolni, nem akarjuk mások országát irányítani, mi csak a sajátunkhoz ragaszkodunk, de ahhoz ragaszkodunk, ahogy a Jóisten kimérte. Magyarország a magyaroké, Magyarország a magyaroké, és Magyarország egy keresztény ország. És ha még én élek, én ezért fogok küzdeni. Mindezekért a mondatokért egyébként, amit itt most ebben a körben tapsal jutalmaztatok, és ezekért a mondatokért a sajtó és a politikai ellenfelek engem rendszeresen ugye idegengyűlölőnek szoktak titulálni. De azt már senki nem akarja meghallani, és nem is véletlen, amiről viszont én most beszélni fogok, hogy a Jobbik érdemelvű társadalomban gondolkodik. Vagyis képesek vagyunk nem a bőrszín és a vallás, hanem az építő és a romboló szándék közötti különbségtételre. A problémánk ezért nekünk a kezelhetetlen bevándorlással és a terrorizmussal van, de nem a vallásokkal és más kultúrákkal. Sőt, én személy szerint számtalanszor elmondtam már, mennyire fontosnak tartom azt, hogy Magyarország és a magyar keresztény egyházak az iszlámmal és más vallásokkal a lehető legjobb kapcsolatokra törekedjenek. Hogy mutassuk meg együtt a világnak, hogy ugyanabban az Istenben hiszünk, hogy ebben az egy Istenben testvérek vagyunk, és hogy a vallás nem állhat közénk, nehogy már éppen a vallás legyen, ami szembefordít bennünket. Ez az én véleményem. Ez az én véleményem, és nem mától, kezdetektől fogva is dokumentálhatóan. És akkor most felteszem a kérdést. Ki is itt az idegen gyűlölő?
Én, aki a megbékélést hirdetem? Vagy azok a képmutató pojácák, akik egy vallásgyalázó újsággot dicsőítenek, tömeggyilkosokkal karonfogva sétálgatnak Párizs belvárosában, és egy kalap alá vesznek terroristákat 2 milliárd tisztességes, becsületes muszlim emberrel, beleértve egyébként a testvérnépeinket is. Tisztelt jelenlévők, hadd utaljak még egy kérdésre, ami megvilágítja az új politikai kódrendszer szükségét. Minden párt látszólag egyetért abban, hogy a magyar társadalomnak széles, aktív és erős középosztályra van szüksége. Jelenleg a legszélesebb társadalmi réteggé sajnos az alsó középosztály vált, azzal, hogy folyamatosan csúsznak le az emberek a munkahelyük elvesztése, a vállalkozások tönkremenetele és az eladósodottság miatt. Ennek a rétegnek napi szinten kell megküzdenie a megélhetéssel, befizetetlen sárga csekkek tengerével és a kilátástalansággal. A cél az ő felemelésük lenne. Eddig talán szavakban legalábbis a pártok egyetértenek. De nézzük meg, hogy ki hogyan áll ehhez a valóságban. Az MSZP beszél középosztályról, beszél róla, de valójában az MSZP a nyomorvámszedője. A lelke mélyén egyáltalán nem akar erős középosztályt. És azért nem akar, mert ha Magyarországon végre egyszer lesz valóban széles és erős és önálló középosztály, akkor az azt is jelenteni fogja, hogy nem lesz többi MSZP. És mi a helyzet a Fidesszel? Ő építene középosztályt? Látszólag ő építene középosztályt, csak hát nem mindegy, hogy hogyan. A Fidesz ugyanis pártpolitikai alapon lojalitás elvén juttatja a kegyeket, földbérletet, trafikot, pályázati megbízásokat, államigazgatási pozíciókat. Fentről lefelé épít egy nagyon szűk és politikailag megbízható kört. De könyörgöm, ez nem középosztályépítés. A Jobbik, mi pont fordítva képzeljük el. Nem fentről lefelé, hanem a lecsúszó alsó középosztályt megmentve, megtartva, megerősítve, lentről felfelé képzeljük el a középosztály megteremtését. Világos a különbség a két társadalompolitika között. A Jobbik azoknak az embereknek a pártja kíván lenni, akik az elmúlt 25 évben folyamatosan azt érezték, hogy többet dolgoznak, mint amennyit elérnek. Akiknél ez fordítva van, többet értek el, mint amennyit dolgoztak, azokat majd képviseli a Fidesz. Mi azokat fogjuk, akik úgy érzik, hogy Magyarországon igazságtalanul működik a társadalmi kiválasztódás. Úgy érzik, hogy az előrejutás feltétele a párthűség, a taposás, a becstelenség, és nem a tehetség, a szorgalom és a tisztesség. Azokat akarjuk képviselni, akik úgy érzik, hogy többre érdemesek, és ezért tenni is hajlandóak. Itt akár be is fejezhetném egyébként a beszédemet, hiszen nagyjából elmondtuk, hogy mi a baj, a közjogi és szociális válságról beszéltünk, a hamis törésvonalakról, bizonyos keretekről, amelyeket meg kellene alkotnunk, az előttünk álló feladatokról, különösképpen a békéről, de bizonyára sokakban motoszkál még valami hiányérzet. És egyébként teljes joggal. Ez pedig nem fakad másból, mint abból a tudatból, hogy a régi tömlőt hiába cseréljük új tömlőre, hogyha abban a régi bor marad. Hiába teremtünk a magyar közéletnek új kereteket, ha a kereteket megtöltő politika tekintélyét meg nem vagyunk képesek helyreállítani. Hányszor hallottuk már mi is, és én magam is, állampolgároktól, magyar emberektől, hogy ugyan már, önök is ugyanolyanok lesznek, mint a többi. Nagyon fáj, amikor ezt halljuk, hiszen nekünk a 25 év pusztításához nincs közünk, de azt is látni kell, hogy az elmúlt 25 év tapasztalata alapján sajnos érthető az embereknek ezen hozzáállása. Érthető, de én nem akarok ebbe belenyugodni. Tisztában vagyok vele, látom, közvetlenül a parlamentből látom, hogy a magyar politikusok teljesen elszakadtak a valóságtól, és a magyar politika létezése egyáltalán nem haszon az országnak, hanem teher. Teher anyagilag és teher morális értelemben is. De hiszek benne, és ebből nem vagyok hajlandó engedni, hogy igenis teremthető tisztességes és emberséges politika Magyarországon. Akkor lesz az új tömlőben új bor, ha a magyar emberek, a magyar társadalom végre újra büszke lehet a politikusaira, a képviselőire. Vagyis, ha 1. tűzzel, vassal írtjuk a korrupciót, és 2. a politikusok végre leszállnak a magaslóról, és visszatérnek az emberek közé a valóságba. Itt azonban egy nagyon fontos alapelvet magunk elé kell állítani. Nincs külső változás, belső változás nélkül. Ezért amikor a magyar közélet két átkáról, a korrupcióról és az önteltségről
beszélek, amikor arról beszélek, hogy ezektől meg kell szabadulnunk, akkor nekünk nem a Fideszre és az MSZP-re kell mutogatni, bár okunk egyébként volna rá, hanem magunkban kell elindítani a változást. Nem a Fideszre meg a szocialistákra kell várni, hogy majd ők megjavulnak. Hát a Jóistennek van maximum annyi ideje. Nekünk kell tenni valamit. Nekünk kell példamutatással hadot üzenni a korrupció ellen, és nekünk kell bizonyítani, hogy a közéleti szerep a szolgálat az emberek között, és nem uralkodás felettük. Elsőként a korrupcióról beszélnék, ami ellen ugye a Jobbik zéró toleranciát hirdetett. Tudom, hogy egyébként sokan most, a tévénézők esetleg, vagy aki ezt hallja, sokan most legyintenek. És azt is tudom, hogy sokan, ha azt kérdezik tőlem, hogy lesz-e a jövőben korrupt jobbikos politikus, akkor erre csak azt tudom mondani, hogy sajnos az emberi gyarlóság az mindenütt felüti a fejét, nem állhatunk ott mindenki mellett, ezért bizonyára előfordulnak majd ilyen sajnálatos esetek. De a kérdés úgy merül föl, hogy az MSZP-hez és a Fideszhez hasonlóan a Jobbik is eleve egy korrupciós vállalkozásra fog-e ráépülni, akkor már egyértelműen tudok válaszolni. Nem, soha. Mit jelent ez? Több dolgot. Jelenti például azt, hogy a Jobbik képviselői nem élnek a mentelmi jogukkal. Mert azt valljuk, hogy a politikusoknak nem több védelem jár, hanem több kötelezettség. Jelenti azt, hogy a Jobbik képviselői nyilvánosságra hozzák, hogy a magyaron kívül van-e más állampolgárságuk. Jelenti azt, hogy a Jobbik által vezetett településeken nem lesz többé visszaosztás. Sem 10%, sem 20%, sem akárhány százalék. Az fog számítani, hogy ki mit tud, és ki mennyire tisztességes. Végül a Jobbik képviselői nyilvánosságra hozzák a velük egy háztartásban élő családtagok vagyonnyilatkozatát, amelyre rajtunk kívül eddig egyetlen egy párt sem mert vállalkozni. Lehet szépen követni bennünket. A korrupció azonban csak egy tehertétel a közéleten. A sárkány másik fejét is le kell vágni, ami a politikusok gőgje, pökhendisége és elefántcsontoronyba zárkózása. Ezzel is kell kezdeni valamit, és ismét nem a másikra kell várni, nekünk kell élen járni. Aki akar, követ, aki meg nem akar, az nem követ. Magunk előtt kell felállítani egy mércét, amelyet aztán hozni kell. És ezért szeretném meghirdetni itt és most 2015-re az önkéntesség évét, amelyet a Jobbik, mint politikai párt, és a Jobbik ifjúsági tagozata indít útjára, de természetesen várunk minden tisztességes és jó szándékú magánszemélyt és szervezetet, aki idejéből, energiájából hajlandó áldozni nemes ügyekre. Szegény rászoruló családok megsegítésére, betegek gyógyítatására, tehetségek megmentésére és gondozására, kóborló állatok megmentésére, és meg annyi szociális és karitatív célra, és mindezt önkéntesen. Tudom, hogy közülünk nagyon sokan végeznek amúgy is ilyen munkát, és végeztek a múltban is, de azt gondolom, hogy a ránk váró nehéz évben ezeket a pozitív energiákat egyesíteni kell, és reményt kell adni az embereknek nem szavakkal, hanem tettekkel és példamutatással. Nem fogunk tudni mindenkin segíteni, az lehetetlen. De mindenki tud segíteni. Azt akarjuk üzenni a pozitív példával, hogy egy vérből valóak vagyunk, összetartozunk, és felelősek vagyunk egymásért. Ezért első körben nem is azokat várjuk, akiknek segítségre van szükségük, hiszen őket úgyis megtaláljuk sajnos az ország minden pontján. Azokat várjuk, akik segíteni tudnak és segíteni szeretnének másokon, mert most rájuk van szükség. És a vezényszó az nem az lesz, hogy előre menjetek, hanem az lesz, hogy gyertek utánunk. Vagyis az önkéntesség éve nem azt jelenti, hogy a Jobbik politikusai azt mondják majd az embereknek, megkérik őket, hogy menjetek már le valahová, aztán csináljatok már valami szép meg jó dolgot. Mi meg addig bizottságozunk, és hogyha kész vagytok, szóljatok, nyakkendőben leszaladunk, átvágjuk a szalagot, de csak hogyha fizettek valami ebédet. Tehát nem erről van szó. A Jobbik országgyűlési képviselői az élen akarnak járni. Anyagilag és szabadidőnket illetően is áldozatokat kívánunk hozni az önkéntesség évében. Először is. Minden egyes parlamenti képviselőnk havonta egy napot valamilyen karitatív vagy szociális területen fog dolgozni önkéntesként. Nem pár percet, amíg a sajtó ott van, hanem egy műszakot. És ennek a célja, hogy a hivatásunk iránti alázatot gyakoroljuk, hogy alaposabban megismerjük azoknak az életét, akiknek a sorsáról nap mint nap dönthetünk, és hogy a politikát és az emberek mindennapjait újra egyesítsük. De ez még nem minden. Nem csupán az időnkből, hanem az anyagi lehetőségeinkből is áldozni kívánunk. Nem vagyunk Széchenyik, de a szándékunk őszinte és tiszta. A
a Jobbik képviselői a jövőben, miután megteremtettük a jogi lehetőségét, minden hónapban a fizetésük 10%-át egy Szeretett Szolgálat Alapítványának fogják befizetni, hogy betegeken, szegényeken és rászorulókon segíthessünk. Sem a havi önkéntes munka, sem a 10% megfizetése nem lesz fakultatív, hanem kötelező lesz minden országgyűlési képviselőre. Én persze ismerem a hazai sajtót, ismerem a politikai ellenfeleinket, lesz majd fanyalgás, gúnyolódás, sajtótámadás, de mi nem foglalkozunk ezzel. Nem foglalkozunk ezzel, mert tudjuk, hogy amit teszünk, az jó, és azt is tudjuk, hogy a szándékunk meg tiszta. Hogy erre ki hogyan reagál, az nem a mi problémánk, az az ő problémája. Mi elmegyünk az ország és a Kárpát-medence minden szegletébe, és nem azt fogjuk bizonyítani, hogy lehet más a politika, hanem azt fogjuk bizonyítani, hogy lehet tisztességes és lehet emberséges a politika. Ez lesz 2015-ben a legfontosabb küldetésünk, a legfontosabb missziónk, apró kis fényeket gyújtani, abban bízva, hogy a pozitív példa is ragadós. És legvégül engedjék meg a jelenlévők, hogy kifejezetten az enyémekhez, a jobbikosokhoz szóljak. Méghozzá a legnagyobb köszönet hangján, mert szeretném megköszönni azt a sok munkát, amit a tagjaink és a szimpatizánsaink beletettek ebbe a mozgalomba. Hogy mindig voltak, akik erőt adtak, amikor mások már elfáradtak, köztük én is. Hogy mindig voltak, akik tovább lökték ezt a közösséget a nehéz pillanatokban. Hogy mindig volt valaki, aki iránymutatott. Kezdetektől fogva itt vagyok, és tudom, hogy mennyire nehéz úton járunk. Soha egy percig nem éreztem, hogy nekünk hátszelünk lenne. Soha. De folyamatosan érzem azt az ellenszelet, amely bennünket el akar söpörni. És éppen ezt teszi hitelessé a mi munkánkat és az eredményeinket, mert mindaz, amit elértünk, kizárólag magunknak köszönhető és a Jóistennek. Nagyon hálás vagyok nektek, jobbikosok, hálás, hogy ilyen álhatatosan, bátran és büszkén küzdötök ezért a sokat szenvedett népért. És igyekszem én is minden nap, amikor felkelek, ezt tenni. Az ember az életét kétféle módon élheti. Vagy követni igyekszik valamit, vagy elkerülni. Az, hogy mit követünk, általában könnyen meghatározható. A hitemet, az értékrendemet, a hazám érdekét, a megérzéseimet, a szívem parancsát, és így tovább. De arra már sokkal nehezebb választ találni, mi az, amit el akarunk kerülni az életben. Mi az, amitől félünk, mi az, ami elől menekülünk. Pedig nem csak az határoz meg egy embert, hogy mit követ, hanem az is, hogy mit kerül, hogy mi elől menekül. És én nagyon sokszor feltettem magamnak már ezt a kérdést. Mitől félek én a legjobban? Mi elől menekülök én? Talán a boldogtalanságtól? Talán a sikertelenségtől? Talán a szegénységtől? Talán a magánytól? Talán a betegségtől és a haláltól? És az a helyzet, hogy bármennyire is tartok ezektől, nem ezek közül való, amitől én igazán félek. Hosszú-hosszú önvizsgálat után rájöttem, mi az, ami engem a legjobban megrémiszt, ami elől fejvesztve menekülök. Ez pedig, bármennyire banálisan is hangzik, attól félek a legjobban, hogy átlagos és unalmas életem lesz. Hogy megszületek, és leélem úgy az életemet, hogy semmi igazán nagyot nem kezdtem vele, semmiért nem tettem oda igazán magamat, semmiért nem hoztam valódi áldozatot, csak voltam és kész. Rájöttem, hogy én ettől félek a legjobban. Ettől menekülök. És hogy jön ez ide? A bölcsek azt mondják, hogy a Jóisten korábban ismer bennünket, mint mi saját magunkat. Hát, hogyha ez így van, akkor megértettem, hogy miért lettem én magyar. Mert sok mindent lehet rólunk mondani, csúnyákat, szépeket, de az, hogy magyarnak lenni, ezt felvállalni, ezért élni, unalmas és átlagos élet lenne, most ezt nem lehet mondani. Mennyi kín és öröm, mennyi szégyen és siker, mennyi csüggedés és fellángolás, mennyi minden feszül bennünk magyar emberekben. És én tudom azt, hogy akik itt vannak most, vagy akik követnek bennünket, és úgy általában a magyar emberek között. Tudom azt, hogy vannak közöttetek betegek. Tudom azt, hogy vannak sikertelenek. Tudom azt, hogy vannak szegények. Tudom azt, hogy vannak magányosak. És tudom azt, hogy vannak boldogtalanok. Sajnos ezeken egy politikai közösség alig tud segíteni. De van, amiben viszont tud. Mert mindezek mellett
bármilyen dolog is kínozza az embert, attól még magyar. Része nem egy tömegnek, hanem egy közösségnek. És ezzel lehetőséget és esélyt kapott, hogy minden megpróbáltatása ellenére ne unalmas, sehonnai élete legyen. Hogy részt vegyen egy hatalmas kalandban, egy Kárpát-medencei álom megvalósításában, és hogy ennek a nagy-nagy küzdelemnek bármi kicsi része legyen. Bármi kicsi, de része legyen. Hogy hasson a dolgokra. Hogy azt érezze, hogy ő is fontos. Hogy ő is fontos. És higgyék el, ez hatalmas dolog. Magyarnak születni csupán egy esély. De igaz szívű, nemes magyarként élni az életünket, az viszont felszabadító érzés. Ezt kell tennünk. Egyenként és közösségként. Jóban és rosszban. Tűzön és vizen át, és igyekezve a békességre. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak.